Tulajdonképpen én mindig is anyuka szerettem volna lenni, és 20 éves koromban, így a 20-as éveim elején is már gyerekekkel foglalkoztam. 20-asával hordtam őket a Balatonpartra nyaralni, meg mindenféle projekteket megpályáztam, és soha nem tudtam volna elképzelni úgy az életemet, hogy én ne legyek anyuka, hogy gyerek nélkül. Hát volt egy párkapcsolatom, ami 20 éves koromban kezdődött, és 10 évig éltünk együtt. És amikor betöltöttem a 30-at, és én azt láttam, hogy még mindig nem haladunk sehová, és az a kis vasúti sín, ami tulajdonképpen együtt elindult, most talán így ketté fog válni, akkor olyan nagyon hangos szóváltás nem volt, de közösen megbeszéltük, hogy mást szeretnénk az élettől. És hát tulajdonképpen a volt párom, ő külföldre készült, én pedig már nagyon szerettem volna azt, hogy akkor, ahogy a nagykönyvben meg van írva, hogy 3 gyerek, hogy család, hogy autó, hogy így erre a nagybetűs életre rálépjünk. És akkor tulajdonképpen nagyon nagy törés volt az ott az életemben. Hazakerültem anyukám szoknyája alá, 30 évesen, új munkahely, vállás, és ott a szülőfalumban a velem egykorú, akikkel együtt gyerekeskedtünk, ők a babát tologatták, én meg a kutyát sétáltattam, és valami borzasztó érzés volt. És egy ilyen depresszív reggelen, amikor felszálltam egy buszra, akkor tulajdonképpen ott ismertem meg a jelenlegi páromat. Olyan nagyon nagy szerelem nem volt, de mivel ő is nagyon szeretett volna a családot, és én is, ezért hát elkezdtük közösen kialakítani a kis életünket. Igazából mindjárt 3-an. Egyébként a várandóság 9 hónapja az, lekopogom, nagyjából problémamentes volt. Annyi, hogy végig faros volt. Végig faros volt a baba a legelső perctől kezdve, és mindig drukkoltunk, hogy majd befordul. Akármelyik ultrahangra mentünk, mindig az volt az első kérdés, hogy na faros, mert hát még mindig faros sajnos. Mert én nagyon szerettem volna természetes úton szülni, de mivel első baba, így azt mondták, hogy ha ez így marad, akkor esélytelen, hogy farosként megszüljem. Heves megyei kórházról van szó egyébként. 38. hét, ahogy betöltöttem, egy vasárnapi nap volt, akkor volt egyébként anyukámnak a születésnapja, és akkor már előző éjszaka nagyon-nagyon mocorgott a baba. Én azt feltételeztem, hogy hát ha most fordul be a helyére. És reggel, ahogy fölhívtam az anyukámat, mondtam neki, hogy most az lesz, mert aznap volt a szülinapja, hogy az lesz a születésnapi ajándékot, hogy ma nagymama leszel. És hát mondta, hogy hát még 2 hét van, még maradjon csak az a baba még ott 2 hétig. No, én szépen összekészítettem a kórházi csomagomat, bevitt a párom Enestére, és nagyon-nagyon meleg volt, egy júniusi nap volt. A szülésznő mondta, hogy hát itt már nem történik semmi különös, ő kimegy, iszik egy pohár vizet. Ahogy kilépett az ajtón, abban a pillanatban egy ilyen pukkanás, és ott a Enesté közben elfolyt a magzatvizem. És akkor kiabáltam, hogy jöjjön vissza, mert itt valami történt. Hát akkor mosolyogva közölte, nagyon aranyos volt különben, hogy na akkor most szülünk. És ömlött, és nem, tehát olyasmi érzés, mint amikor tényleg pisil az ember, csak nem tudja elállítani, mert csak úgy jön. De nagyon szép átlátszó színe volt, nem volt semmi gond. Egy fél óra alatt összeállt a műtő, én hívtam a páromat, hogy 1 órát van ide érni, mert szülünk. Összeállt a műtő, én megkaptam a beöntést, megkaptam a katétert, infúziót, azt hiszem minden ment a maga útján, és a saját lábamon mentem be a szülőszobára, fölültem az ágyra, ott már voltak vagy 6-an legalább, és nem nagyon mondtak semmit, és annyira hirtelen történtek a dolgok, hogy én eleve Enestére készültem, és ott hirtelen, ahogy elfolyt a magzatvíz, és már össze is állt a műtő, és itt hirtelen most
Tehát olyan volt, mintha egy filmet néznék, és ez nem is velem történne, hogy olyan hihetetlen érzés volt, hogy mintha kívülálló lennék ebbe az egészbe. Nem tudom szavakba foglalni, hogy annyira gyorsan történtek ott az események, egy fél óra alatt tényleg már ott ültem a szülő ágyon. Jött az érzéstelenítés a gerincbe. És így, mint a falat, amikor festik így ecsettel, így fölle, ott a gerincoszlop vonalába így húzgált valami ecsetet, vagy én meg nem tudom mondani, hogy mit, de annyira hideget éreztem, hogy ettől az érzéstől egy picit lehet, hogy össze is rándultam, mert nagyon csúnyán rám szólt, hogy nem szabad mozogni. Mindegy, utána akkor elkezdett szépen zsibbadni a lábujjam, föl végig a lábam, aztán lesziaszták a kezem, mind a kettőt, letakartak, és akkor elkezdődött tulajdonképpen a műtét, rátettek az ujjamra ilyen mindenféle pityegőt, ide is ezeket a kis tappancsokat. Hát nem volt egyszerű. Tehát én nem tudtam, hogy mire számítsak, de azért itt nyilván a fájdalmat nem érzi az ember, mert el van érzéstelenítve, de mintha a saját disznóvágásomon lettem volna, tehát valami brutálisan. Amikor érzed, hogy húzzák szét a hasadat 3 rétegben, nem tudom elmondani sem, tehát az borzasztó volt. Következő pillanatban, de nagyon-nagyon gyorsan történt minden, mert 14 órakor vágtak, és 14 óra 16 perckor fölemelték ide a fejem mellé a kisfiamat, és olyan gyönyörű volt. Annyit tudtam neki mondani, hogy szia, én vagyok az anyukád. És akkor így körbenéztem, és mondtam, hogy köszönöm. Csodálatos volt. Nézegettem a kis ujjait, hogy megvan-e mindegyik. Utána föl is sírt, oda tették egy picit a fejem mellé, láttam, hogy nagyon nagy szép kék szeme van, 9-es abgárja volt, nagyon szép egészséges baba volt. El is vitték egyébként utána, apukáé volt az aranyóra, mert hát ugye engem össze kellett varni. Érdekes dolog ez az aranyóra, mert amikor pocakfájós volt, meg fogfájós volt, meg voltak ilyen álmatlan éjszakáink, ő rajta nyugodott meg. Most egy picit ugrottam előre, de ez a kontaktus, amit ő tényleg az első órájában tapasztalt, ez a csöpség, hogy az apukáján és hogy a szívdobogását hallotta, ő rajta nyugodott meg mindig. Én akármit csináltam, én hordoztam, jöttem, mentem, fölkeltem, próbáltuk, hogy hagy aludjon a párom, hajnalba kell, dolgozik, ugye mi otthon vagyunk a babával, és nem. És föl kellett neki kelni az éjszaka közepén, és oda tenni, és a gyerek ott abban a pillanatban, mint akit elvágtak. És egyébként nekik ez a szoros kapcsolatuk, ami mai napig van, néha kicsit, hát nem is haragszom, de úgy néha rosszul esik, hogy én meghalnék ezért a gyerekért, és imádom, és az életemet adnám érte, és hogy mégis az, hogy mert apa, hogy én így hol vagyok ebben történet. Nyilván imád engem is, nagyon-nagyon szeret minket, meg mi is, de valahogy az apa az neki a szívecsücske. Megtörtént az aranyóra, engem összevartak, kivittek szépen a megfigyelőbe, egyedül kaptam egy szobát. Úgy nem volt semmi gond. A gond az ott kezdődött, amikor föl akartak, ez 2 óra 16-kor volt, amikor megszültem, és este 8-kor jöttek a nővérkék, hogy akkor most fölállítanak. Hát iszonyú fájdalom volt fölállni. Én nem vagyok egy kis darab, 3-an alig bírtak fölemelni. És mondták, hogy igenis ezt erőltetni kell, és mondtam, hogy értsék meg, hogy nekem nem a vágás, és nem a hasam fáj, és nem azért nem bírok, hanem mert
olyan a nyakam, és olyan szédülés és fejgörcsön van abban a pillanatban, hogy föl kell egyenesedni a vízszintesből függőlegesbe, hogy ezt el nem bírom mondani. Éjszaka jött mellém még egy császáros anyuka, ő pikpak fölállt, néztem is, hogy mekkora különbség, hogy lehet két ember között, meg hát én életemben nem voltam penye, hogy tényleg végig dolgoztam a 9 hónapot, hát miért nem tudok fölállni. Teltek szépen a napok, közben oda tették mellém ebbe a kis ketrecbe, vagy nem is tudom, ilyen kis átlátszó kis üveg asztalkába a kisbabát. Mindenki ott babázott, közben átkerültem ugye már a megfigyelőből a rendes szobába az anyukák közé, mindenkinek volt a kisbabája ott mellette, mindenki ellátta, én meg egyszerűen, ahogy vízszintesből függőleges helyzetbe kerültem, tehát ahogy megpróbáltam fölülni vagy fölállni, abban a pillanatban úgy éreztem, hogy egyszerűen nekem a fejem szétszakad, görcsöl, nem bírtam fordítani a fejemet semennyire, tehát így mereven előre, mint a robot, és egyszerűen éreztem, hogy itt valami nagyon nagy baj van. És szerdán jött az orvos, akinél szültem, ez a 30-as csaj, és mondtam neki is, alig vártam, hogy jöjjön dolgozni, mert mondtam, hogy segítsenek rajtam, mert hiába adják ki a zárót, én innen haza nem vagyok hajlandó menni, amíg helyre nem raknak, mert nem fogom tudni ellátni az újszülöttet egyedül. És ez így nem normális, hogy a többiek már megtanultak a 3 nap alatt mindent, én meg még nem jutottam el odáig, hogy a saját gyerekemet bepelenkázzam, mert nem vagyok rá képes. És akkor hát gondolkodott, azt összehívott valami konzíliumot, utána visszajött és közölte, hogy van erre megoldás, és döntsem el, van 1 órám eldönteni, hogy belemegyek-e, mert hogy 1000-ből 1 eset, amikor a gerincbe adott érzéstelenítő, a luk, ahol tulajdonképpen az injekció bemegy, az nem forr össze. Ezért ezen a lukon keresztül a gerinc folyadék szivárog. És ez okozza ezt a problémát, hogy tulajdonképpen le van bénulva a nyakam. És ezt úgy tudják nekem helyrehozni, hogyha még egyszer megszúrnak ugyanott, de milliméterre ugyanott, el kell nekik találniuk ugyanazt a helyet, ugye ebbe is van rizikó, hogy sikerül-e eltalálni. Közben vesznek tőlem vért, a saját véremet, és utána ebbe a lukba a saját véremet befecskendezik vissza, és akkor ez olyan lesz, úgy magyarázta el az orvos, ez olyan lesz, mint egy purhab, hogy betapasztja a saját vérem ezt az össze nem forrott lukat. Hát így közölték, hogy 1 órán van ezt eldönteni, ennek van rizikója is, mert ha nem sikerül, akkor még rosszabb állapotba kerülhetek, mert akkor már 2 be nem forrott luk lesz. Közben szegény anyám az agyvérzés határán volt, mert hogy nem engedtem, hogy bejöjjenek látogatni, mert nagyon aggódós típus alapból, és amikor én úgy éreztem magam, mint a mosott szar konkrétan, és olyan állapot, tehát én mindig igyekeztem adni arra, hogy én jól nézek ki, hogy a megjelenésrem, hogy a mindenre, és amikor ott feküdtem már 3. napja egyetlen egy pozícióba, de olyan szinten, hogy még mozdulni se tudtam, és se a hajam nem volt megvosva, tehát az egy borzasztó állapot, hogy mindenhonnan lógnak belőled a csövek, hogy a melledből folyik a tej, hogy az infúzió folyik, hogy a katéterből folyik a minden, hogy a betétalábat között onnan folyik, tehát hogy ezt el nem tudom mondani, hogy milyen érzés, hogy ennyire kiszolgáltatottnak és mint egy ilyen szerencsétlenség, úgy érzi magát ott az ember. És közben még a gyerekedet se tudod úgy ellátni, ahogy kéne, és mondtam az anyunak, hogy ne jöjjenek be. Hogy nagyon szépen kérem, ne jöjjenek be látogatni, majd ha én túl leszek ezen és hazamegyek, majd akkor. Úgyhogy szegény nem jöhetett be, ez is nehéz volt neki, pluszban amikor fölhívtam és közöltem, hogy talán helyrehoznak, hát akkor megint a telefonon keresztül már nagyon sírt, hogy úristen, most mi lesz.
A férjemnek is mondtam, hogy most akkor belemenjünk, ne menjünk, hát ő is azt tanácsolta, hogy hát meg kell próbálni, meg én is azt éreztem, hogy ha visszajönnek és megkérdezik, hogy hogyan döntöttem, akkor egyértelműen azt fogom mondani, hogy próbáljuk meg, mert ennél már rosszabb nem lehet. Tehát itt vagy segít, vagy akkor itt maradok, mert így én nem bírok hazamenni. Nem kérdezték meg egyébként, amikor visszajött az orvos, hanem már tettek át a műtős, vagy erre az ágyra, és már toltak is be. És egy másik altató orvoshoz kerültem, egy végtelenül laza, egy ilyen nagyon kicsit ilyen alternatív, ilyen elvont stílusú, még a műtőskendő is neki ilyen jamaikai mintás volt, ilyen nagyon-nagyon szimpatikus volt egyébként, és akkor hát amikor látta, hogy milyen állapotba visznek be, és zokogtam akkor már, és akkor megkérdezte, hogy hát ugyan miért sírok. És akkor kérdeztem, hogy ugyan miért sírok? Hát mondom, nézzem már rám. Mindenhonnan folyik a minden, ott van a gyönyörű, csodálatos újszülött, akire egy életen át vágytam, és nem bírom ellátni a gyerekemet, és itt vagyok konkrétan lebénulva, mégis miért sírok? És akkor azt mondta, közben a nővérke meg simogatta folyamatosan a kezem, ez nagyon aranyos volt, hogy egy csettintés, én megszúrom, nagyon ügyesen egy helybe marad, és el fogják vágni minden fájdalmát. És én ezt tényleg nem hittem el, de úgy volt, ahogy mondta, hogy abban a pillanatban elvágták. Tehát ott elvágták a fájdalmat. Ott megmozdult a nyakam, körbenéztem föl, le, minden irányba, ott elvágták. Tehát egy óráig még feküdni kellett, de saját lábamon jöttem ki. Első dolgom az volt, hogy bementem a fürdőszobába, hajat mostam, rendbe raktam magam, elkezdtem szépen bepelenkázni, felöltöztetni a gyereket a saját ruhájába, mert addig csak ilyen kórházi, mindenféle szedett-vedett ruhákba volt szegény. Szépen oda mentem a nővérpulthoz, megkerestem a kórházi fotóst, hogy mi erről lemaradtunk, és szeretném pótolni. Hívtam az anyut, hogy most már jöhettek, és a gyereknek az zárójelentésén szerda volt, az enyémen csütörtök. De nyilván együtt mentünk haza, de engem egy nap múlva engedtek csak ki. És onnantól kezdve minden működött, nyakam szépen. A császárral hozzáteszem, nem volt baj. Én nagyon szerettem volna több gyerkőcöt, viszont mivel így alakult, és már eleve nem is vagyunk olyan fiatalok sem, hát így egy kis fiunk lett, és van, és szemünk fénye. És én ott azt hittem azokban a 3 napban, hogy nekem itt vége az életemnek, és hogy én egy életre tolószékbe fogok kerülni. És amikor egy csapásra elvágják a fájdalmat, és újjászületsz, hogy van ilyen, és szeretném, ha tudnák, akik nézik, hogy van ilyen, de hogy van megoldás.